szép jó estét kívánok, köszöntöm a fehérvári beszélgetések nézőit. Amikor engedsz a természet hívásának, a mindenség egy elérhető darabjához készülsz, nem más ez, mint az elemekkel, kicsit az örök idővel való találkozás misztériuma. Legyen ez a bevezető gondolat. Vendégem pedig Csete Gábor, természetvédelmi mérnök, a Székesfehérvári Városgondnokság Kft. Természetvédelmi szakmai vezetője. Szervusz, örülök, hogy itt vagy velünk. Szervusz, Lajos. Nos, hát azt mindenki tudja, vagy legalábbis a székesfehérváriak jó, ha tudják, ha felmerül a neved, akkor tudják, hogy Völgyhíd Alapítvány, élőhely felmérési munkái, Fecskebarát Fehérvár program, 10 millió fa program, Madárbarát kert program, a turisztikai ügynökség szakmai munkája, a sóstói természetvédelmi terület, ez mind-mind a nevedhez, illetve a munkásságodhoz fűződik. Ugyanakkor nagyon-nagyon fontos kérdés az indítatás, az mindig fontos. Hát, hogy indultál, hiszen egy börgönt pusztai kisrác, hogy álmodja magát a későbbiekben? Mennyire tudatos volt, ahogy felépítetted az akkori jelenedet, illetve a jövődet? Hát én azt gondolom, hogy gyerekként nekem, én nem vagyok még olyan idős, ugye én 37 éves vagyok konkrétan, de még én azt a gyerekkort sikerült megélnem itt Börgön pusztán, amit akár mondjuk Bendegúznak is anno, az Indula Bakterházban, tehát mi még a barátokkal tényleg nem ismertük annyira digitális világot, úgyhogy tényleg kint bicikliztünk mindig a falu környezetében, mindig kimentünk a környező kis tavakhoz, pocsétákhoz, és akkor ott járkáltunk a mocsárban, sárban, és tényleg egy ilyen önfelett és vidám gyermekkor volt ez, én azt gondolom. És akkor én azt gondolom, hogy ott nálam ez beragadt, ez az érzés. Tehát ezt én úgy gondolom, hogy ez maga egy gyerekkori élmény, ragadtatta ki ezt az egészet belőle. Középiskolásként már tudatosan készültél arra, hogy mert aki azért ideje korán tudja, hogy mi szeretne lenni, ha nagy megnő, akkor azért fontosan figyelemmel kíséri azokat a tárgyakat, aztán tudatosan készül. Nekem általános iskolában, ami a legfontosabb volt, a madarak. Tehát egy ilyen ornitológiai vonalon nagyon sok ilyen jellegű könyvet olvastam, és hát mint a legtöbb természet szeretőnek a Tüskevár és a Téli Berek az egy nagyon fontos olvasmány volt, meg hát Fekete István többi kötete. Úgyhogy a gyerekkor után, és mikor elkezdtem tudni olvasni, akkor tényleg ezek a kötetek jelentették nekem tényleg a mindent. És utána már azért az általános iskola végén kaptam már ajándékba a szüleimtől karácsonyra, vagy valamilyen alkalomra madárhatározó könyveket, és ezeket én nagyon szerettem esténként olvasgatni, de mikor elvégeztem az általános iskolát, még nem tudtam, hogy tényleg, hogy milyen irányba szeretnék menni, próbáltak a szüleim terelgetni, és akkor a középiskolát, gyakorlatilag a gimnáziumot azt seregélyesen végeztem, és még ott sem jött teljesen elő belőlem, hogy mit szeretnék csinálni, de szerintem ez a mai világban is nehéz. Tehát egy 14-18 éves kor között még azért az emberek és a fiatalok nem jutnak el arra a pontra, én azt gondolom, hogy tényleg mit is szeretnének igazán csinálni. És utána próbálkoztam, mikor leérettségiztem, utána végig gondoltam, hogy na, igazán mit kéne csinálni, milyen irányba kezdjek el haladni. Nyilván akkor már voltak olyan impulzusok, hogy hát én igen, szeretem a természetet, szeretem az állatokat, de akkor még nem jött igazán az irány, amit szerettem volna igazán képviselni. És akkor, mikor elkezdtem keresgetni a lehetőségeket, hogy milyen irányba tudok tanulni, elindultam egy környezetvédelmi technológus képzést, elvégeztem, de és itt még mindig úgy éreztem, hogy nem az igazi, ahol vagyok. Viszont itt már láttam egy jövőképet, hogy hát én igenis valamilyen ilyen zöld irányba szeretnék, valami ökológikus irányba szeretnék elmenni. És egyszer csak így úgy gondoltam, hogy akkor jelentkezni kéne az egyetemre. Viszont rendkívül fontos kérdés, hogy aki eldönti, hogy később mi szeretne lenni, mivel foglalkozik a felnőtt létében, az mit kap attól az egyetemtől, hiszen korán sem mindegy. Az ember fiát néha érik csalódások, nyilvánvaló,
te viszont idejekorán elhatároztad, hogy maradsz a környezetvédelemnél, a természetvédelemnél. Tehát mi az a plusz, amit az egyetem ad, ami elkísér a máig? Én azt gondolom, hogy ugye nagyon sokan, amikor az egyetemet elkezdik, akkor már van egy kis jövőképük, sőt, ugye nagyon sokan ezt céltudatosan kezdik el építeni. Ez mindig ugye azért szakmafüggő is, meg tényleg attól is függ, hogy ki milyen közegbe kerül. Én azt gondolom, hogy a természetvédelem iránt nagyon elhivatottnak kell lenni, és szenvedéllyel kell csinálni azt, amit csinál az ember, mert amit én az elején éreztem, hogy szeretem a természetet, szeretek kinn lenni, szeretem a környezetvédelmet, szeretem a környezetemet, a természetvédelmet, az nem feltétlenül fedi le azt, hogy én azt tényleg a legmélyebb szinten elkezdem ismerni és megérteni. És a legfontosabb üzenete mindig tényleg az, hogy ezt a szenvedélyt és ezt a hivatást soha ne hagyjuk el. Én azt gondolom, hogy ez bármilyen nehézség is volt a tanulás vagy a munkám során, mindig ez vezérelt célul, hogy én ezt igenis szeretném csinálni, mert ez a hivatásom, ez a, amiben van olyan hivatásérzet, amiben tudok úgy érzem mindenkinek megfelelőt alkotni, és ez abszolút egy olyan célkitűzést jelentett számomra, amit a mai napig igyekszem a mindennapjaim során visszaadni magamból. Idestól 13 esztendeje tartozol a Városgondnoksághoz 2009 óta, és azt a fajta komplexitást képviseled értelemszerűen, ami nagyon-nagyon hiányzott. Egy városban azért sokkal nehezebb egy természetvédelemmel foglalkozó emberfiának dolgozni, hiszen a komplexitás okán a város egy kicsit más. Az rendben van, ha vesszük a Sóstót, vagy vesszük Börgöndöt, vagy bármit, azért a város természetvédelme, környezetbarát megoldások megteremtése, lehetőségeket, mindent megragadni, az egy rendkívüli feladat. Melyek voltak az első olyan munkáid, amivel megalapoztad azt, hogy most én azt gondolom, hogy ebben az értelemben Székesfehérvár nagyon jó úton jár? Hát én azt gondolom, hogy nyilvánvalóan én az elmúlt 13 év alatt én nagyon sokat köszönhetek nyilván a városvezetésnek is, és a saját vezetőimnek is, mert én mindig azt szoktam elmondani, hogy bármit is csinálunk, az csapatmunka. Tehát rengeteget bele kell tenni egyénileg az embernek, de mindig egy jó csapat összehozása a legfontosabb cél. És én azt gondolom, hogy hát 10 évvel ezelőtt nagyjából elkezdtük újra gombolni ezt a sóstói természetvédelmi területnek a rekonstrukciós kérdését, mikor szóba került, hogy a MOL Arena Sóstó, akkor még ugye a sóstói stadionnak lesz egy komolyabb rekonstrukciós munkája, és akkor itt összedugtuk a fejünket Csepalkovics András polgármester úrral, Mészáros Attila alpolgármester úrral, hogy is tudjuk egyébként összekötni ezt az építészeti munkát, esetleg egy élőhely rekonstrukcióval, és azt gondolom, hogy innen ebből az impulzusból elindult tényleg egy olyan munka, ami a mai napra tényleg elért egy olyan pontot, hogy most már országos és nemzetközi híre is van ennek. Úgyhogy én azt gondolom, hogy Sóstónak a rekonstruálása, megmentése, az ottani ökoszisztéma működése és a hozzá kapcsolt üzenetek, a hozzá kapcsolt nevelési rendszer, én azt gondolom, hogy ott összehozott egy nagyon jó szakmai és egy nagyon jó emberi közösséget, ami azt gondolom, hogy nagyon fontos a jövőre nézve is. Igen, hiszen te úgy fogalmaztál egyszer, hogy az ember az ökoszisztéma része és nem fölötte áll. Azt hiszem, ez egy nagyon fontos. Összefüggésekben gondoltad át, hogy mi a teendő? Keressük meg ezeket az összefüggéseket, hiszen én azt mondom, hogy a városias lét, életlét és a természetvédelem az néha bizony üti egymást egy városban. Igen, tehát nagyon nehéz ezeket a folyamatokat megfelelő szinten kezelni. Tényleg meg kell találni mindig az ütközési pontokat, és hát igyekezni kell konstruktívan hozzáállni a dolgokhoz, igyekezni kell mindig tényleg működés szintjén belelépni ezekbe a folyamatokba. Hát egy városban minden folyamat nagyon nehéz. Nyilvánvalóan a Sóstóval egy létező természetvédelmi terület rekonstrukciójával indult el, úgymond tényleg a természetvédelmi tevékenységem itt a városban,
De amint ez a terület rekonstrukció elkészült, akkor utána én azt gondolom, hogy benne volt a fejemben, hogy igenis ezt mindenkinek meg kell mutatni, igenis ennek az üzeneteit, ennek a lehetőségeit ki kell terjeszteni akár tényleg városi szintre, és én azt gondolom, hogy lépésről lépésre haladtunk ebben folyamatosan. És akkor ugye innen indultak nyilvánvalóan ezek a programok, ahogy említetted, a Völgyhíd Természetvédelmi Alapítványt. Ott is Kovács Gergő egyesületi taggal egy nagyon jó barátságot kötöttünk, és elindítottuk ezeket a programokat, és hát nyilván ehhez becsatlakozott aztán a Dunai-Poly Nemzeti Park, és akkor tényleg a környék szakemberei. És most már azt gondolom, hogy egy ilyen ökoháló szinten működik ez a szakértő gárda, és ezért mondtam az előbb, hogy ez azért fontos csapatmunka, mert ezeket az embereket kell leginkább összekötni, akiknek hasonló a hivatástudatuk, hasonló értékrenddel rendelkeznek, mert akkor tudjuk igazán képviseltetni magunkat, és tényleg azokat az értékeket, amik körülvesznek bennünket. Ebben az értelemben fontos az egyensúlyteremtés, hiszen nyilván a városi lét, illetve a természetvédelem, ahogy már az imént kifejtetted, néha üti egymást, máskor azonban alapvetés, hogy a különböző emberek is hasonlóképpen gondolkozzanak ahhoz, hogy Székesfehérvár egy kicsit kimondhassa, hogy zöld város vagyunk. Hogyan lehet az embereket meggyőzni erről? Azon túl, hogy nyilvánvaló, hogy rendkívül népszerű egy már elkészült zöldmezős beruházás ilyen értelemben is. Szerintem a legfontosabb, hogy ezeknél a zöld infrastruktúra fejlesztéseknél mondhatjuk, és városi szinten használhatjuk ezt a kifejezést. Én azt gondolom, hogy nagyon fontos, hogy természetközpontú legyen, amennyire csak lehet, mert ugye tényleg az ember is ennek a rendszernek a része, és tényleg, ahogy említeni szoktam, nem felette áll. Meg kell teremteni a lehetőséget egy városi létben, hogy hol vannak azok a helyek, ahol ezeket a természetes élettereket fent tudjuk tartani, vagy újakat tudjunk létrehozni. De sajnos a mai felgyorsult világban én azt gondolom, hogy ennek a legfontosabb pillére az, hogy kommunikáljunk. Kommunikáljunk az emberekkel, kommunikáljuk azokat a dolgokat, amiket csinálunk, elhívjuk őket magunkhoz, beszélgessünk újra, ne a közösségi platformokon éljük ki mindenféle frusztrációnkat, hanem igenis járjunk utána egy-egy témának, és akkor tudjuk mi is igazán átadni ezeket az információkat a városlakóknak is, vagy a természetkedvelőknek, hogyha találkozunk velük. És nyilván mi is ezeket a médiumokat igyekszünk mi is meglovagolni, mert hát a mai világban tudjuk, hogy ahogy említettem, nem olyan, mint a gyerekkoromban, hogy akkor még se okos telefon, se okos eszközök nem voltak, most viszont már minden pillanat gyakorlatilag elérhető, tehát tényleg ami elképzelhetetlennek tűnt 20 évvel ezelőtt, hogy én majd az erdőből videófonon felhívott valakit, most már ez is létezik, és kb. Azonnal felrakható ugye a világhálóra, és ezekkel a lehetőségekkel rengeteg információt, rengeteg hasznos információt át tudunk adni. Nem mondom, hogy nem szoktunk hibázni, mert nyilvánvalóan dolgozik az ember, abban van hiba lehetőség, de mindig mindenkit arra igyekszünk ösztönözni a szakmában is, meg tényleg a városlakók kommunikációjánál is, hogy keressenek bennünket, keressenek engem, beszéljük meg a problémákat, beszéljük meg a problémáknak a gyökerét, vagy ezeknek a megoldási lehetőségeit. Tehát én igyekszem megteremteni azt az egyensúlyt, és itt visszatérek arra, hogy lehet a természet és a várost egyensúlyba hozni. Legfőképpen így, hogy ilyen kommunikációval, ilyen ismeretterjesztéssel igyekezzünk összekapcsolni az urbanista közösséget és tényleg a természeti környezetet. Én azt gondolom, hogy a kettő egymás mellett, és a kettő együtt is egy nagyon komplexen működtethető rendszer tud lenni. Igen, hiszen nem feledhetjük, hogy közel 400 hektár zöld felület vár megőrzésre, fejlesztésre folyamatosan, és ebből azért térjünk ki egy kicsit a Sóstói természetvédelmi területre, hiszen az nagyon-nagyon fontos. Én meglepődve tapasztaltam az elején, de utána már tudtuk, hogy ez hogy folyamatos fejlődés záloga az, hogy egyre több fiatal vesz részt azokon a programokon, amelyeket szerveztek. Ez fontos része. És utána majd megkérdezem, hogy a felnőttek miként tudnak ehhez csatlakozni, mert az nem különben fontos.
Igen, én azt gondolom, hogy ugye a sóstól rekonstrukciót, tehát maga az élőhely felújítást követően ugye nyilván létrehoztuk a tanösvénynek egy tematizált, interaktív változatát, és erre ráfűzve ugye létrehoztunk egy látogatóközpontot, és most már egy több mint két hete nagyon jól működő vadvédelmi központot, és én azt gondolom, hogy ezen a két helyszínen abszolút elmehetünk abba az irányba, hogy minden korosztálynak átadhassuk a megfelelő tudást. És hát a mai világban én azt gondolom, hogy pont tényleg, hogyha az én korosztályomat nézem, van egy hatalmas szakadék, egy hatalmas űr, amit újra be kell tölteni, mert mi még tényleg igen közel töltöttük a gyermekkorunkat a természethez. Most viszont már eléggé a digitális világnak is köszönhetőleg, és rengeteg ugye behatásnak, ami a digitális világból ér minket. Emiatt nagyon eltávolodtunk, nem is azt mondom, hogy a természettől is, de itt volt egy pandémia is, úgyhogy ez megmutatott mindent egy picit egymástól is. És ugye ezeken a helyeken Sóston igyekszünk újra összehozni ezeket a közösségeket, újra megpróbálunk kommunikálni minden korosztállyal. Én azt gondolom, a gyerekeknél a legfontosabb azt megmutatni, hogy igenis mi az, amit lássanak, hogy igenis nem kell félni attól, ami őket közvetlenül körülveszi, mert igazából tök jó dolog az, hogyha, mit tudom én, ismerik a delfint, az oroszlánt, meg a kengurút, és tudják, hogy hol él, viszont az elég szomorú, és ezt most nem csak a gyermekekre mondom, hanem akár az idősebb korosztályra is, hogy igenis azt is tudni kéne, ami közvetlenül körülvesz minket. Tehát én meg szoktam kérdezni a gyerekeket, hogy vagy éppen az általános iskolásokat, és tovább megyek akár az egyetemistákat, hogy hát akkor meg tudjátok-e mondani, hogy mondjuk ahol állunk, itt körülöttünk milyen fák vannak. És megmutatok mondjuk 5 darab levelet, vagy 6 darab falevelet, akkor meg tudjátok-e mondani, hogy konkrétan milyen fa mellett állunk. És akkor ugye általában itt azért nagy a riadalom, hogy hát úristen, ezt így nem feltétlenül tudom. És ugyanez nem csak a növényvilágban, hanem az állatvilágra kivetítve is. Tehát a legfontosabb feladatunknak főleg ezt tartjuk, hogy a közvetlenül minket körülvevő életterek és azoknak az életközösségeit ismerjük, meg ne féljünk tőle, engedjük be bizonyos lehetőségeik mesdjéjén, mentén, és én azt gondolom, hogy akkor már nyertünk. És ezeken a helyszíneken tényleg akár túrák kapcsán, akár összetett ismeretterjesztési programok kapcsán elindultunk egy jó irányba, és én azt gondolom, hogy a legfontosabb feladatunk a jövőben is ez lesz, hogy ezt a tudást és ezt a szemléletet átadjuk ezeknek a embereknek. Igen, hát az urbanizációt azért lehet segíteni abban az értelemben kikerülni, ahogy ti is teszitek. Ugyanakkor mi a helyzet a többi területtel, hiszen szó esett itt elsősorban a sóstói természetvédelmi területről beszéltünk. Hát igazából ugye a legfontosabb dolog ugye a Sóston, én azt gondolom, hogy maga ennek a város lüktető zöld szívének a megőrzése, ennek a megfelelő természet központú fenntartása. És ugye ezen a területen gyakorlatilag én azt gondolom, hogy az egész városi közösség megtalálhatja a maga nyugalmát, a maga olyan részét, ahol azonosulni tud ezzel a természettel. Ugye nagyon sokan kiállnak, nagyon sokan sétálnak, kimpihennek, kihozzák a gyerekeket. És nyilvánvalóan mi ugye ezeket igyekezzük ezeket a programokkal meglovagolni, és megpróbáljuk tényleg ezekre a lehetőségekre tematizálni az összes ilyen programunkat. Én azt gondolom, hogy Sóstó egy nagyon jól működő, és azt gondolom, hogy Európa szinten nagyon komolyan bemutatható zöld terület, mert tényleg egy a városnak egy olyan lüktető területe ez, ahol mozaikos élőhelyek összessége vár minket, tehát itt tényleg találkozhatunk a vizes élőhelyekkel, a rétekkel, az erdőkkel, és az ehhez kapcsolódó élővilággal, és így igazán sokszínűen meg tudjuk azt mutatni itt, hogy tényleg mire kell vigyáznunk, mi vesz bennünket körbe. Nem kell elmenni messze, hanem tényleg csak ki kell jönni a belvárostól 2 kilométerre, és itt van nekünk minden.
csak a legfontosabb üzenet az mindig, amire mindenkit meg szoktunk kérni ilyenkor, mikor hozzánk érkezik, vagy egy ilyen jellegű terület, hogy igenis ott mi vagyunk a vendégek, igenis ott ne akarjunk fölényeskedni, igenis ott tartsuk tiszteletbe az élővilágnak a nyugalmát, mert akkor tényleg az élővilágtól is visszakapjuk azt a, azokat a csodákat, amik kiválthatják utána az emberből azokat a szenvedélyeket, azokat a hivatástudatokat, amik bennem is ugye elindultak, és eljutottam erre a pontra. Tehát ez a fenntartató fejlődés záloga, ezt kimondhatjuk. Hát én azt gondolom, hogy igen. Tehát ezeknek a rendszereknek a megismerése, bármilyen szinten, mert nyilvánvalóan én engem tényleg a mikrobiológiai szintől érdekel az egésznek a működése, az egész rendszernek. Én eljutottam már egy bizonyos pontig, de én azt gondolom, hogy életem végéig ezt fogom csinálni, és ezt fogom tanulni, és ebben fogok tapasztalni, de ennek is ugye megvannak a saját szintjei. Én azt gondolom, ha már azt el tudjuk sajátítani, és azt el tudja magában sajátítani egy ember, hogy ezek a dolgok igenis fontosak, ezek a dolgok igenis vigyázni kell, mert nem feltétlenül van egészséges jövőnk, ha ezekre nem vigyázunk, akkor tényleg bajban leszünk, hogyha ezeket nem tudjuk magunkének tudni egy kicsit. Tehát ez egy határozott jövőkép mindenképpen. Ha visszatekintesz, akkor így képzelted el ezt a szakmai pályafutásodat? Én azt gondolom, hogy egy szintig tudatosan építettem ezt, mikor volt rá lehetőségem tényleg, hogy kiteljesedhessek ebben az irányba, és akkor utána nagyon sok lehetőség jött, de gondolom, én azt gondolom, hogy főleg amiatt jöttek a lehetőségek, mert érezhetően működött az a rendszer, hogy mi összekapcsolódjunk a hasonló szemléletű emberekkel, és én azt gondolom, hogy ezzel elindítottunk egy csomó olyan folyamatot, egy csomó olyan lehetőséget is a városban, akár fenntartási szinten, akár fejlesztési szinten, amiben bele tudjuk ágyazni ezt a szemléletet. És én azt gondolom, hogy a jövőben ez mindenképpen azért egy fontos üzenet, mert ez maga a jövő. Hogyha ezt mi háttérbe szorítjuk, és továbbra sem vagyunk hajlandóak befogadni ezeket az üzeneteket, mert most már azért jönnek bőséggel ezek az üzenetek, és elég káros üzeneteket hordoznak, úgyhogy ezeket sajnos meg kell értenünk, és fel kell fognunk, hogy ezek miért vannak, úgyhogy egy kicsit lassítani is próbálni kell, és kicsit szemlélni kell a körülöttünk lévő dolgokat, és megérteni, és akkor fogunk tényleg eljutni arra a pontra, hogy tényleg mi ennek a része vagyunk, és nem felette állunk feltétlenül. Történjék így. Köszönöm szépen, hogy megtiszteltél. Én is köszönöm szépen. Kedves nézőink, a fehérvári beszélgetéseket látták. Vendégem Csete Gábor, természetvédelmi mérnök volt. Köszönöm figyelmüket. Viszontlátásra!